Szerb Egyházi Múzeum és az Újvidéki Szerb Matica Galériájának együttműködése több évtizedre nyúlik vissza. A kiállítás a galériában működő restaurátori munka 6,5 évtizedes, és a Tartományi Műemlékvédelmi Intézet szintén 65 éves működésének állít emléket. Ennek a kiállításnak nagyon nagy jelentősége van, mivel a szerb hagyományt, amely Magyarországon és Romániában őrzik, a galériában sikerült restaurálni, és ez egy nagy projektum, amely már 2012-ben elkezdődött. 39 igen jelentős műtárgy került restaurálásra a galéria restaurátor műhelyében. Ez a kiállítás bemutatásra került itt Újvidéken a Matica Srpska galériában, Szentendrén a Szerbegyházi Múzeum kiállítótermében, majd Brüsszelben a Magyar Kulturális Központban, és úgy szintén a Magyar Kulturális Központ, illetve a Balassi Intézet segítségével ez a kiállítás bemutatásra került Moszkvában az Állami Andrei Rubljov Múzeumban is. Pantelics Lukián, a budai szerb ortodox egyházmegye püspöke elmondta, számukra a Szerb Matica galériája nagyon jelentős intézmény, és kiváló az együttműködésük. A kiállítást 2016. január 30-áig tekinthetik meg az érdeklődők.